Most, ami ezeknek ennek a választásnak a tétje, az az, hogy tudjuk-e folytatni. Tudjuk-e folytatni azt az eredményes munkát, amely nagyon sok mindennek köszönhet. Azt gondolom, hogy fontos szerepe van annak ebben az eredményes munkában, hogy mind az országos irányítás, mind pedig a városnak az egyértelmű felhatalmazása, a bíró irányítása azonos értékrenddel rendelkezett, és azonos irányban próbálta irányítani mind az ország, mind pedig a város. Mert azért ez egy bonyolultabb dolog, és még talán azt is elárulhatom, hogy mi az, ami késleltette egy kicsit az úszoda beruházás, de hogy Dunakeszinnek a következő ciklusban lesz úszodája, az biztos meg tudom ígérni. Tehát 2015-ben nem áll. Nagyon sokat gondolkoztam azon, hogyha építünk, elindítunk egy nagy úszodaépítési programot Magyarországon. Ez azt jelenti, hogy azt szeretnénk, most nem mondunk számot, de x éven belül minden járásban legalább egy úszoda legyen, vagy annyi, hogy minden iskolában elérhető közösségben, megszervezve iskolabusz, vagy bármilyen közlekedési szülőket, plusz hétvége, ne legyen olyan 8. osztályos, aki ne tudja megtanulni úszni. Ez egy nagyon komoly vállalás, ezt meg fogjuk csinálni ebben a ciklusban. Na most, ha az állam, most próbáljanak visszaemlékezni a nagyszüleinknek az idejére, ha az állam elindít egy nagy építő programot, ugyanez igaz a torlacsarnokokra, a torlatermekre. Tehát uszoda, torlaterem, ez mind az oktatásé, és tanterem. Ez a három programunk van, akkor az első kettő, az uszoda és a torlaterem, ha ezek önálló, különálló épületek, akkor nem az lenne az értelme, és itt most majd vitatkozó polgármester úr, meg az építési osztálya, hogy egységes kivézete legyen ezeknek az egész országnak. Gondoljanak a vasútállomásokra, monarchia. Az, hogy is van felső Dimensók, azt hiszem úgy hívják azt a határállomást, hogy felső Dimensókon innen majdnem 1000 kilométerre, ugyanúgy néz ki a monarchiába épített vasútállomás épület, mint egyébként Sermetbányán. A kettő között már nem is ezer, hanem sokkal több kilométer van. Az azért van, mert volt egy egységes állami koncepció. És akkor ez ne egy lapos tető legyen, hanem ez nézzen úgy ki, hogy rá lehessen ismerni Magyarországon. Tehát így fogalmazom, Kárpát-medencei stílus.